két román fejedelemség kialakulása egybeesett a balkáni török terjeszkedés megindulásával. Az öreg Mircea, a havasalföldi fejedelem csapatai részt vettek az első rigómezei csatában a szerbek oldalán, és ugye ugyanúgy vereséget szenvedtek, és a vereség után Havasalföld is adófizetésre kényszerült a törököknek. Eléggé változatos itt a területnek a története. Lényeg az, hogy 1418 után viszont állandósul a török fennhatóság. És ez egészen a 19. századig tart. A tartománynak bizonyos fokú belpolitikai önállósága van, de hát gyakorlatilag a török szultán választotta ki a fejedelmet. És nagyon-nagyon szigorú ellenőrzés alatt tartották őket. A 16. század közepetáján, mondjuk 1525 és 50 közötti időszakban 11 fejedelem váltotta egymást, tehát nem volt könnyű megfelelni a törököknek. Ráadásul a 16. század vége felé a havasalföldi fejedelmek azok rendszerint nem természetes halállal haltak meg. Nagyon súlyos teher volt számukra, hogy évente adót kellett fizetni a török birodalomnak, amit természetesen a helyi bojárok ráterheltek a jobbágyságra. Külpolitikai mozgásterük gyakorlatilag nem volt. Moldva, amely egy picit távolabb esett a török terjeszkedés fő irányától, egy picit könnyebb volt megőrizni a függetlenséget. Alexandru cel Bun fejedelem, aki ugye 1400 és 1432 között uralkodott, ekkor még egy ilyen laza, hűbéri viszonyban állt a Lengyel Királysággal, és az ő fejedelemsége alatt érte el a moldvai fejedelemség a legnagyobb területét. A 15. század 50-es éveiben azonban ugye számos katonai vereséget szenvedtek, és Moldva is török hűbér lesz. És több mint 3 évszázadon keresztül az Oszmán Birodalom fennhatósága alatt maradnak, ami persze meghatározza a fejlődést, de ahogy Havasalföld esetében is, Moldva esetében is igaz, hogy a belső rendben nem nagyon szóltak bele az oszmánok, gyakorlatilag autonómiával rendelkezett a terület. Majd csak a 19. század második felében a nemzetközi események úgy alakulnak, hogy azoknak a következtében Havasalföld és Moldva is függetlenné válik a török birodalomtól. Ugye ennek a fő eseménye 1853-56-os krími háború, és az ezt lezáró párizsi kongresszusban a nagyjából 15. század óta török függés alatt álló két fejedelemséget, Moldvát és Havasalföldet a nagyhatalmak kollektív protektorátusa alá helyezték. Bár formailag meghagyták a török fennhatóságot. 1859-ben a fejedelemségek külön-külön fejedelmet választottak, aki ugyanaz a személy volt. Az országgyűléseik külön választották meg a fejedelmet, de hát ugyanazt a személyt választották meg, Alexandru Ion Kuza ezredest. Kuza lesz az, aki formálisan is egyesíti a két fejedelemséget, és gyakorlatilag reformokat vezet be a rendkívül elmaradott országba, felülről végrehajtja a jobbágy felszabadítást, ami ugye nagyon elmaradott volt a területen, már nagyon sürgető volt. Viszonylag rövid ideig uralkodott, 1859-től 66-ig. Ez a rövid uralkodás azonban jelentős a román történelemben. Ezekkel a belülről kezdeményezett reformokkal sikerült nagy lépéseket tenni az elmaradottságtól a fejlődés irányába. Ez az az időszak, amikor a román értelmiség a francia kultúra, a francia intézmények felé fordul, és például a román alkotmányt, amit 1866-ban adtak ki, az egy az egybe az 1835-ös belga liberális alkotmánynak a fordítása. És mint liberális alkotmány, ugye kimondja az egyéni szabadságjogokat, bár ezeket ugye Romániában nem igazán tartották be. 1866. február 23-án tehát valamikor hajnali 4 óra környékén betörtek az uralkodó Kuza ezredes Kuza fejedelem hálószobájába, rákényszerítették, hogy az egyik összeesküvő vállán aláírja a lemondási nyilatkozatát. Innentől kezdve nem volt fejedelme az Egyesült Fejedelemségeknek, mert akkor ez a hivatalos neve, mert létrejött, a politikusok létrehoztak egy szervezetet, egy úgynevezett uralkodói helytartó tanácsot, aminek az volt a feladata, hogy mivel Románia magasabb rangot szeretett volna elérni, királyság szeretett volna lenni, megtalálják a megfelelő trónörököst. És úgy gondolták, hogy az európai uralkodó családok
közül kell választani, nem pedig egy Niemand román katonatisztet, hanem egy uralkodó európai családból kell választani. És végül is Jon Brătianu miniszterelnök lesz az, aki megtalálja a jelöltet egy porosz herceg személyében, egy Hohenzollern-Sigmaringen családból származó fiatalembert, Károly nevű fiatalembert, ő elfogadja a felkérést, és ő lesz az Egyesült Fejedelemségeknek a fejedelme. Ez az az időszak Európában, amikor már megvalósul az olasz egység, megvalósul a német egység, úgyhogy az európaiak figyelme a Balkán felé fordul. Nem véletlenül, 1875-ben Hercegovinában egy hatalmas török ellenes felkelés tört ki. 1878-ban ennek következtében szállja meg a monarchia Bosznia-Hercegovinát, de ez a boszniai felkelés indít el egy hosszú-hosszú folyamatot, aminek a következtében kialakul a Balkánon egy kisállami rendszer, és ez a kisállami rendszer egészen 1912-ig, sőt az első világháborúig fennáll. 1876 áprilisában a bolgárok lázadnak fel, egy hatalmas nagy tömeges lázadás a török uralom ellen. Ne felejtsük el, a bolgárok már 500 éve akkor török uralom alatt éltek. A törökök persze rájuk küldik a hadsereget, és a török hadsereg válogatás nélkül kb. 40 000 embert mészárol le. Erre valamikor június elején Szerbia és Montenegró hadat üzent Törökországnak, és meg is indítják a csapatokat, és a szerb csapatok azok néhány nap alatt eléggé súlyos vereséget szenvednek. De mivel ilyen picurka országnak kell, hogy legyen támasza, vagy hogy mondjam, valakinek az érdeke mentén tevékenykedik, hát a szerbeknek már akkor is a mentora, az irányítója Oroszország volt, az akkori orosz cárság. Úgyhogy az oroszok úgy tudták megállítani a török támadó csapatokat, hogy egy ultimátumot adtak a török birodalomnak, és így nem rohanták le Szerbiát a törökök. Sőt, 1876 decembere és 77 februárja között Konstantinápolyban egy nemzetközi konferenciát tartottak, ahol megpróbálták ezt az egész kérdéskört megoldani. Azonban ez a konferencia nem hozott igazából eredményt, mert az oroszok végig a háború mellett voltak, és úgy gondolták, hogy nekik joguk van a Balkánnak legalább a keleti felére. És egész egyszerűen, amikor nem született meg számukra megfelelő döntés a konferencián, megindították a csapataikat. Diplomáciailag is rendezték a dolgot, mert előtte megegyeztek Ausztria Magyarországgal, 1877-ben megkötötték a budapesti szerződést, miszerint a monarchia semleges marad, az oroszok katonai tevékenységbe kezdenek. Oroszország pedig ígéretet tett, hogy a hadműveletek tényleg csak a Balkán keleti felén fognak bekövetkezni. 1876. október elején orosz-román tárgyalások kezdődtek, illetve ennek következtében egy egyezményt kötöttek. A románok biztosították az orosz hadsereg szabad átvonulását Románián. 1877. április 12-én pedig maguk a románok is általános mozgósítást rendeltek el, és így egy csaknem 100 000-es hadsereget állított föl a román egyesült fejedelemségek, és persze mindenféle azonnal háttérdiplomáciát elkezdték, mindenféle jegyzékeket küldtek a nyugati diplomatáknak, illetve a nyugati hatalmaknak, és 1877. május 22-én kikiáltották a román állam függetlenségét. Ugye ne felejtsük el, beszéltünk arról, hogy eddig formailag, a krimi háború óta formailag török hűbéres volt korabeli Románia. Miért volt fontos a románok számára ennek a függetlenségnek a kikiáltása? Hát, mert ugye azonnal automatikusan megszűnt annak a közel 1 millió lejnek, ami a hűbéri adóként fizettek a török államnak a kifizetése, és ami óriási terhet jelentett a rendkívül gyenge román gazdaság számára. Egy körülbelül 260 000 fős orosz sereg kelt át a Dunán, és ez a sereg majd valamikor szeptember környékén elkezdi igénybe venni a román hadsereget is, a román hadsereg segítségét. És a román csapatok is ott vannak, amikor szeptemberben az orosz csapatok elfoglalják Plevnát, nagy győzelem Plevnában, és február 4-én pedig aláírták az orosz-török fegyverszünetet, és ekkor az orosz csapatok már csak kb. 2 nap járóföldre voltak Konstantinápolytól.
simán eljuthattak volna Konstantinápolyba, de megálltak. És mi volt az, ami megállította az orosz csapatokat? Hát természetesen egy tiltakozó jegyzék, az angolok által küldött tiltakozó jegyzék, meg az angol Home Fleetnek a megjelenése az égei tengeren. Az oroszok azért az angolokkal nem szerettek volna háborúba keveredni. Persze az oroszok kész helyzet elé akarták állítani a nagyhatalmakat, és ezért kikényszerítették, hogy gyorsan március 3-án San Stefánóban aláíratták a törökökkel a békeszerződést. Azt azonban ugye a többi nagyhatalom nem nagyon akarta, hogy az orosz pozíciók megerősödjenek a Balkánon. Nem értettek egyet ezzel a fegyverszünettel, ezért rákényszerítették Oroszországot, hogy egy nagy összeurópai értekezleten, egy összeurópai kongresszuson tárgyalják meg a Balkán helyzetét, és hozzanak döntéseket. Erre 1878. június 13-án került sor Berlinben, ez a berlini kongresszus. Ugye itt rendezik az egész Balkán sorsát, és ezen a kongresszuson elfogadják Románia függetlenségét. 1880. február 20-án a nagyhatalmak hivatalosan is elismerik Románia függetlenségét, és a román parlament 1961. márciusában dönt arról, hogy Románia akkor most már királyság lesz, nem fejedelemség. És Hohenzollern-Sigmaringen Károly, aki eddig fejedelemként szerepelt, ugye 15 év fejedelemkedés után román király lesz. Nagyon érdekes, hogy egy külön koronát készítettek a koronázásra, azoknak az ágyuknak az acéljából készült ez a úgynevezett vaskorona, amiket Plevnánál zsákmányoltak a törököktől. Megalakult tehát a román királyság. Politikailag megpróbálnak tájékozódni, és a fiatal román királyság vezetői úgy vélték, hogy erre az új kis királyságra a legnagyobb veszélyt Oroszország jelenti, Oroszország felől fenyegeti, úgyhogy előtérbe került egyfajta közeledés Németország felé. Illetve, ha Németország felé, akkor kénytelenek a monarchia felé is, bár a monarchia felé való közeledés, mondjuk úgy finoman, hogy erősen terhelte az erdélyi románok ügye, ami megoldatlan volt egyébként mindkét fél véleménye szerint. De meg kell jegyeznem, hogy ebben az időben, a 80-as évek elején még az erdélyi hovatartozása nem bírt akkora jelentőséggel, mint majd a századforduló táján. Végül is 1883. október 30-án szövetségi szerződést írtak alá a monarchiával, illetve Németországgal. Ez a két hatalom védelmet ígért Romániának egy esetleges orosz támadás esetén. Jó, ezt a szerződést nevezzük hármas szövetségnek. És aztán majd csatlakozik ehhez a hármas szövetséghez Olaszország is. És így kialakul egy új katonai tömb, amit később központi hatalmaknak nevezünk. A 90-es évekről kell beszélnünk. A 90-es években egyfajta változás következik be a román politikában. Egészen új gondolatok jelennek meg. Főleg a romániai liberális politikusok napirenden tartották a magyarországi románok helyzetét. Megfogalmazódott, és egyre inkább tisztában voltak vele, a monarchia semmiképpen sem engedheti meg azt, hogy nem engedheti területeket át a saját területéből, csak azért, mert ott románok élnek. Tehát ha a románok valamiféle területi változást akarnak elérni, területeket akarnak nyerni, akkor azt biztosan nem a központi hatalmaktól fogják megkapni, hanem a központi hatalmakkal szemben álló csoportosulástól. Azonban azt is tudnunk kell, hogy Románia gazdasági helyzete és társadalmi szerkezete ebben a korszakban konkrétan a legelmaradottabb volt egész Európában, és bármelyik pillanatban fennállt a veszély annak, hogy itt valamiféle nagy társadalmi robbanás következik be. A pártok, a liberálisok az erdély kérdés napirenden tartásával próbálták ezeket a nagy társadalmi feszültségeket más irányba terelni.
De az az igazság, hogy a rendkívül nagy nyomorban élő és gyakorlatilag teljesen analfabéta parasságot ez egyáltalán nem érdekelte, hogy mi a helyzet a határon túl. Legfeljebb irigykedtek a határon túli nyelvtestvéreikre, de különösebben nem izgatta őket a sorsuk. Ők a saját problémáikkal voltak elfoglalva, és ezt úgy próbálták megoldani, hogy évi rendszerességgel fellázadtak. Ilyen egyszerű parasztfelkelések törtek ki. A megjelenő nagyon erős nacionalizmus az a középosztály, illetve az értelmiségnek a politikája volt. Az is igaz, hogy egy furcsa helyzetben volt ekkoriban a Románia, hiszen a népességének egy jó része, vagy a román ajkúak egy jó része a román állam területén kívül élt. 1878-ban volt népszámlálás, akkor Románia lakossága kb. 4,5 millió fő volt. Ugyanakkor Magyarországon a 70-es években kb. 2 millió 400 000 román élt, de már a 80-as, 90-es években 2,5 millió, és az első világháború 2,9 millió, tehát nagyon erősen nőtt a lélekszámuk. Mert hogy azt tudnunk kell, ugye a románok azok teljesen különböztek, minden tekintetben különböztek a magyaroktól. Más gondolkodásmód, más vallás, ugye ők ortodoxok voltak. Gyakorlatilag egyáltalán nem asszimilálódtak a magyar lakossághoz, és gyakorlatilag a magyar államhatalom se sokat tett azért, hogy a románok asszimilálódjanak. Hát egy 1880-as felmérés szerint az akkori Magyarország területéről élő román lakosságnak alig 6%-a tudott valamilyen szinten magyarul. És 1867-ben egyébként is véleményem szerint gyökeresen megváltozott a románság, illetve a magyarság viszonya, mert hogy a kiegyezéssel a magyarság vezetői lettek a magyar hazának a vezetői, és ezek az emberek személyükben megegyeztek azokkal az emberekkel, akik az 1848-49-es forradalmakban aktívan részt vettek. Már pedig ugye emlékszünk rá, hogy a forradalmak, illetve a szabadságharc idején a románok, mint nemzetiség, pont a másik oldalon állt, ugye a Habsburg oldalon, és fegyveresen harcolt a magyarság ellen, és hát elég durva dolgokat csináltak a románok. 1867-ben szinte az első törvény volt az, ami megszüntette Erdély önállóságát, és visszacsatolta az anyaországhoz. A magyar liberálisok, meg akik uralomra kerültek, azok már gyakorlatilag a reformkor óta szemben álltak a nemzetiségekkel, különösen a románokkal. Tehát az volt a kérdés, hogy a hivatalos magyar politika mit fog tenni. Olyan magyar politikusok, mint Eötvös, vagy Deák, vagy Andrássy Gyula, mit fognak tenni? Hogy fognak viszonyulni a nemzetiségekhez? Kétféle módon viszonyulhattak volna. Vagy konzerválják ezt az évtizedes ellenállást, és akkor nem tudjuk, hogy ennek mi lett volna a következménye, vagy pedig folytatják azt a közeledést, ami 1849 nyarán kezdődött, amire a nemzetiségek már nem tudtak az osztrák támadás miatt választ adni. Hát a magyar vezetők ezt a második utat választották. 1868-ban meghozták gyakorlatilag Európa első nemzetiségi törvényét, a 64-es számú törvénycikket. Ez az úgynevezett nemzetiségi törvény kimondta, hogy Magyarországon egységes magyar politikai nemzet létezik, aminek a tagjai olyan nyelven beszélnek, amilyenen akarnak. Mindenki teljesen egyenjogú. Ez tulajdonképpen, mondom, ilyen nem volt. Svájcban volt egy hasonló, de Svájcban más okok miatt és egészen más körülmények között hozták ezt a nemzetiségi törvényt. Szemmel láthatóan az volt a magyar politikai elit, a magyar kormányoknak a célja, hogy rendezzék a viszonyt a nemzetiségekkel. Tehát a törvény a megbékélést célozta, lehetővé tette a nemzetiségi nyelvek használatát, jogegyenlőség volt, szólásszabadság volt, gyülekezési szabadság volt. Tehát azt még egyszer összefoglalva, messze a kor színvonala feletti volt ez a törvény, ami abszolút mindenféle engedményeket tett a nemzetiségeknek. A következő évtizedek gyakorlata azonban bebizonyította, hogy
Ez a hozzáállás, ez bizony a magyar vezetés részéről bizony egy nem törődöm hozzáállás volt. Mindegyik nemzetiség kihasználta, de főleg a románok rendkívül mértékben kihasználták a törvény adta lehetőségeket. A magyarországi románság már 1869-ben megalkotta a saját politikai pártját, aztán Erdélyben is alakult egy román nemzeti párt, végül a két párt 1881-ben egyesült, és egy magyarországi és erdélyi román nemzeti párt néven futott innentől kezdve. Olyannyira, hogy az 1887-es választásokon 3 képviselőjük is bekerült a parlamentbe. A szélsőséges nacionalisták azt tervezték, hogy a románok sérelmeit összefoglalják egy iratban, és Ferenc József elé terjesztik, és ennek az iratnak ugye az lett volna a neve, hogy egy memorandum, egy emlékeztető. A mérsékeltebb román politikusoknak sikerült egy ideig ennek a memorandumnak az elkészültét halasztani, de 1991-ben mégis megszerkesztették ezt a memorandumot, és 92 tavaszán pedig elhatározták, hogy át fogják nyújtani a királynak. Hát ez a híres memorandum ügy. Egyébként az egész ügy nagyon jól példázza a magyar hatóságok szerencsétlen, hogy nem mondjam, töketlen hozzáállását az egész dologhoz. A magyar kormány ezzel a borzalmas hozzáállással elérte, hogy a Román Nemzeti Párt tagjaiban megfogalmazódjon, illetve olyan érzés alakuljon ki, hogy nekik Magyarországot lejárató nemzetközi kampányt kell folytatniuk. És innentől kezdve, függetlenül attól, hogy a kormány vagy a király mit akart ígérni, mit akart válaszolni erre a memorandumra, az volt a céljuk, hogy minél többször, minél nagyobb nemzetközi botrányokat okozzanak, amivel azt próbálják bizonyítani, hogy Magyarországon mennyire elnyomják a nemzetiségeket, elsősorban a románokat. A román nemzeti radikálisok tehát 90-es évektől kezdve tudatosan akarták lerombolni a viszonyt a magyar politikusokkal, vagy a magyarokkal, és összecsapások sorozatává tették a két nép kapcsolatát tulajdonképpen. Volt egy kísérlet 1895-ben a Bánffy-féle kormány, Bánffy Dezső miniszterelnök egy picit keményebben lépett föl ellenük, akkor meg az volt a baj, akkor meg azért vinnyogtak. Azt lehet mondani, hogy ez az az időszak, amikor teljes mértékben elmélyült a román értelmiségben az elszakadás gondolata. A magyarországi románokról beszélünk. Magában Romániában azt tudnunk kell, hogy a román politikai élet az mondjuk úgy finoman, hogy nagyon zilált volt a 90-es években, meg a századforduló táján. A bojárság támogatta elsősorban a román konzervatívumokat, a román liberálisokat, meg a városi polgárságot, az értelmiség. Azonban az 1907-es véres események nagyon is megmutatták, hogy a két párt, a kétféle hozzáállás között igazából semmiféle különbség nincs. Ugyanis 1907-ben, persze a parasztságról van szó, román parasztságról, 1907-ben megint egy lázadás sorozat kezdődött, egy parasztlázadás sorozat kezdődött, először Moldovában, majd ez rövidesen átterjedt a Havasalföldre, és több száz falu fellázadt a viszonyok miatt, úgyhogy be kellett vetni a hadsereget. Be is vetették a román hadsereget, ami aztán 2 héten át mindenféle gátlás nélkül gyilkolta a parasztokat, mindenféle jogi procedúra, mindenféle bírói ítélet nélkül. Állítólag több mint 11 000 parasztot gyilkoltak meg. Azt lehet mondani, hogy a román hadsereg tisztjei ekkor tanulták meg azt a fajta kegyetlenkedést, amit aztán majd 1918-ban, 18 őszén Magyarországon, illetve Budapesten a magyar lakosság ellen alkalmaznak. A 1907-es ügy egyébként nem múlt el nyomtalanul, európai botrány lett belőle, de hát azok a parasztok, akiket perbe fogtak, 1907-ben perbe fogtak, nagyon sok ügy még az 1920-ra, az első világháború végére se záródott le. Tehát ez egy állandó probléma volt a románoknál, és nem tudtak gyorsan változtatni a viszonyokon. A 10-es években az egész Balkánon, így Romániában is a nemzeti kérdés volt a legfontosabb kérdés. 1912-13-ban a balkáni szláv népek, illetve a görögök összefogtak, és az úgynevezett első balkáni háborúban tulajdonképpen felszámolták a balkáni török uralmat.
majd persze következett egy második balkáni háború 1913-ban, ez azonban már kimondottan nemzeti torzsalkodás jegyében folyt le. Románia az első balkáni háborúban fegyveresen nem vett részt, diplomáciailag kapcsolódott a dologhoz. Szerbia 1912. február 29-én tehát katonai szövetséget kötött 3 másik országgal, Montenegróval, Görögországgal és Bulgáriával, és 12 őszén megtámadták a török birodalmat, és érdemes volt megtámadni, mert a török hadsereg meglepően rövid idő alatt összeomlott, döntő vereséget szenvedett, és gyakorlatilag megszűnt a Balkánon a török hatalom. A monarchia és Oroszország, a két leginkább érdekelt nagyhatalom nem avatkozott bele a dologba, hiszen Oroszországnak érdeke volt az ősi ellenség Törökország meggyengülése, a monarchia pedig nagyon konzervatív volt, hogy a változatlanságnak a híve volt. Igazából akkor van fellépés, akkor szól a dologba bele a monarchia, amikor olyan területeket foglaltak el a szerbek, aminek a segítségével kijuthattak volna az Adriai-tengerhez, és ott kikötőjük keletkezhetett volna, hát ezt a monarchia nem tűrhette, úgyhogy feladta a passzivitását. 12 vége felé, tehát összehívtak egy konferenciát, ahol ugye meghatározták, hogy hol fussanak a határok, de hát nem nagyon tudtak megegyezni, mert ezek a kisállamok, ezek rendkívül nagy étvágyúak voltak, mindenki minél nagyobb területeket akartak szerezni, ráadásul a törökök sem nyugodtak bele a vereségükbe, és újra kezdődtek 13. januárjában újra kezdődtek a harcok. Azonban a törökök megint vereséget szenvedtek, és 13 májusában most már aláíratják velük a békét, de ezután meg a szerb-bolgár ellentétek kerülnek felszínre, mert Szerbia, hogy nem kaphatta meg a tengeri kijáratot, azt gondolta, hogy neki akkor ezt kompenzálnia kell más területekkel, egész Macedóniát szerette volna, amit egyébként eredetileg a bolgárok kaptak. Úgyhogy óriási diplomáciai mozgás kezdődött, a szerbek és a görögök katonai szövetséget kötöttek most már a bolgárok ellen, és ehhez csatlakozott Románia is. Július 10-én Románia hadatüzent Bulgáriának, sőt, még a törökök is hadatüzentek Bulgáriának, úgyhogy a román hadsereg átkelt a Dunán, úgyhogy Bulgária pillanatok alatt letette a fegyvert, és területeket vettek el a korábbi viszonylag nagy területű Bulgáriától. Például a románok, akik egyébként különösebben kemény katonai akciót nem kellett kifejteniük, csak átkelni a Dunán, ők megkapták Dél-Dobrudzsát. Hát erről a területről azt kell tudnunk, hogy itt abszolút többségben vannak a bolgárok, és egyébként is sok nemzetiségű a terület, de román az nem nagyon lakik ott, egy se gyakorlatilag. Azonban az, hogy ilyen gyorsan és viszonylag kis áldozatokkal ilyen jelentős sikert tudtak elérni a románok, ezért ez azt az elképzelést alakította ki a politikusok fejében, hogy hasonló eredményességgel tudnának fellépni más országok ellen, lehetne megszerezni a többi úgynevezett ősi román földet. Ettől függetlenül 1913-ban Románia és Ausztria-Magyarország azért ismét meghosszabbította az 1883-as titkos védelmi szerződést. A románok még nem érezték magukat elég erősnek ahhoz, hogy a monarchia ellen föllépjenek. 1914 nyarán, még a háború előtt egy nagyon fontos esemény zajlott le azonban Romániában. Az orosz cár és a II. Miklós és az ő mindenben benne lévő kezű külügyminisztere, Százanov látogatást tett Bukarestben. Felmérték a terepet, és Százanov számára nyilvánvalóvá vált, hogy a románokat simán az oroszok oldalára lehet állítani, egyszerűen csak teljesíteni kell az Erdéllyel kapcsolatos kéréseiket, vagy a vágyaikat. Mégis azt kell mondanunk, hogy két nagy etapra, két nagy részre kell osztanunk Románia részvételét az első világháborúban. Az első periódus 1914. augusztusától 16. augusztus végéig, ez az úgynevezett fegyveres semlegesség
időszaka, majd 16-tól 18 végéig pedig katonailag is, fegyveresen is részt vettek. Rendkívül súlyos katonai vereséget szenvedtek még 16-ban. Visszatérve 14 nyarára, Szazanov titkos szerződést, titkos egyezményt írt alá, amelyben elismerte Románia jogát arra, hogy a monarchiától területeket kapjon. Közben van egy váltás Romániában, október 10-én meghalt Károly, első Károly király, és az ő fia első Ferdinánd lesz, aki követi őt a trónon. Egyébként semmilyen változást a politikában ez nem okozott. Lényeg az tehát, hogy ahogy kitört a háború, a két nagyhatalmi tömb mindegyik a maga eszközével megpróbálta Romániát véglegesen a saját maga oldalára állítani. Nagyon szorosak voltak a gazdasági kapcsolatok Németországgal, illetve a monarchiával, azonban a legfontosabb kérdésben egész egyszerűen nem tudott labdába rúgni a központi hatalmak, Németország, illetve Ausztria, Magyarország, ez pedig ugye a területi igények. A Románia területi igényeit, mivel azok Magyarország elleni igények voltak, ezt a monarchia egyszerűen nem tudta kielégíteni, úgyhogy nagyon hamar kiderült, és világossá vált persze már a központi hatalmak vezetői számára is, hogy a Románia, ha belép a háborúba, akkor mindenképpen az Antant oldalán fogja ezt megtenni. És ez mikor következik be? Majd csak 1916-ban. Az 1916-os évben eléggé sok fontos esemény történt. Valamikor februárban elkezdődött a verduni csata, májusban a monarchiai csapatai az olaszok ellen lendültek támadásba, tehát minden tartalékot az olasz frontra szállítottak, illetve a nyár folyamán megindult az oroszok részéről a Brusilov offenzíva. Erdély szinte kiürült, ugye mindenhol a határokra kellett szállítani a csapatokat, és hát ez, meg az, hogy a Brusilov offenzíva viszonylag sikeres volt, ez késztette arra a román vezetést, hogy 1916. augusztus 17-én aláírják a bukaresti szerződést. A román részről ugye a miniszterelnök Brătianu írta alá, egyébként pedig a nagykövetek, az Antant nagykövetei. Ennek a szerződésnek az égvilágon semmi köze nem volt az etnikai kérdésekhez. Ez arról szólt, hogy az Antant valamivel fizetni akart azért, hogy a románok beszálljanak a háborúba, mert szükségük volt rá, hogy tehermentesítsék az Antantot. Egy alapvető fontosságú szerződési pontja volt a bukaresti szerződésnek, mégpedig ez a pont kimondja, hogy az egyik fél sem, a szerződést aláíró egyik fél sem köthet külön békét az ellenséggel. Tehát én azt gondolom, hogy kimondhatjuk, hogy az 1916-os Magyarország elleni támadás nem volt más a román részről, mint idegen területek meghódítására indított rablóháború. Már a hadüzenet átadása előtt 3 román hadosztály, sőt 3 román hadsereg katonai támadták meg Erdélyt, Magyarországot, és lelövöldözték a hadüzenetről még mit sem tudó határrendőröket, és aznap már a bukaresti újságokban olyan szalagcímek jelentek meg, hogy a román sasok átrepültek a Kárpátok felett. Nagyon komolyan gondolták ezt a támadást a románok. A román férfi lakosságnak a 30%-át behívták a hadseregbe. Ez a tisztekkel együtt legalább egy ilyen 840-850 ezer embert jelent. Körülbelül 23-25 hadosztályban rendezték ezt a tömeget, és a konkrét hadműveletekben, tehát az Erdélyt megtámadó hadseregekben is több mint 420 ezer katona támadta meg Magyarországot. Az erdélyi osztrák-magyar erők meg katasztrofális helyzetben voltak, hiszen, ahogy említettem, más frontokra szállították el a katonákat Erdélyből. A támadás napján 369 támadó román zászlóaljnak 840 löveggel, 840 ágyúval rendelkezett, akik megtámadták Magyarországot. Ezzel szemben 31 zászlóalj, katonai zászlóalj és 15 úgynevezett bányász vagy hadtáv zászlóalj állt szemben. Több mint 10-szeres volt a túlerő. És ráadásul ezeket az Erdélyben levő magyar katonákat pihenni küldték Erdélybe. Óriási pánikot okozott a román betörés, hiszen a lakosság körében még elevenen élt az 1848-49-es
tömegmészárlások emléke, ami főleg Dél-Erdélyben Avram Jankó és szabad csapatai hajtottak végre. Ráadásul ugye az Erdély és Magyarország közötti vasúti hálózat nem volt túlságosan fejlett, tehát vagy a menekültek mentek Magyarország felé, vagy a hadianyag érkezett Erdély felé, tehát elég nehezen tudták a csapatokat odaszállítani. Úgyhogy óriási segítséget jelentett az, hogy délről, Bulgáriából a harmadik bulgár hadsereg szeptember elején megtámadta a románokat, és persze eközben a monarchia is hadseregeket, katonákat szállított Erdélybe, illetve Németország is kölcsönadott katonákat. Az első magyar hadsereg mellé megszervezték a 9. német hadsereget, ennek a parancsnoka Erich von Falkenhayn tábornok volt, és ez a két hadsereg elegendőnek bizonyult, meg a délről támadó bolgár hadsereg elegendőnek bizonyult, pillanatok alatt visszavertük. Szeptember-októberben zajlottak a fő összecsapások, és ezek a jóval kisebb létszámú központi hatalmakhoz tartozó csapatok, ezek tönkreverték a románokat. Egyébként is meg kell mondanunk, hogy a román parasztkatonák, akik egyébként otthon óriási nyomorban éltek, azok számára a csodával, vagy a nem tudom, Mennyországgal ért föl Erdély, és az idejük nagy részét azzal töltötték, hogy fosztogatták egyébként mindegy volt, hogy román vagy magyar, fosztogatták a lakosságot, és elloptak mindent, még az alsóruhát is. Ez egy érdekes jelenség, mert pont ugyanígy meg fog ismétlődni 1918-19-ben, nem csak Erdélyben, hanem Budapesten is, amikor a románok megszállják. Mindenesetre tény, hogy a román támadás 2 hét alatt összeomlott. A következő hetekben megtisztítják Erdélyt a román csapatoktól, és már novemberben áttevődnek a harcok Román Királyság területére, Havasalföldre, illetve délről a bolgárok Dobrudzsát támadják. 16. december 6-án pedig a központi hatalmak csapatai elfoglalják Bukarestet. Már november végén a király Jászvására menekült, és rettegve várta, hogy mi lesz. Az első 5 hónapban, tehát az összecsapások első 5 hónapjában több mint 250 000 főt vesztett a román hadsereg, ebből legalább 100 000 a halottak száma. Végül is a Szeret folyó mögé vonul vissza a román hadsereg, és ide érkezik meg Berthelot francia tábornok azért, hogy újjá szervezze a román hadsereget. Elrendelték a fiatal korosztályok behívását, úgyhogy felduzzasztották megint a román hadsereget kb. 650-700 000 fősre, és irgalmatlan mennyiségű hadianyagot szállítottak az Antant egységek, főleg Nagy-Britanniából és Franciaországból, és a hadsereg irányítását is francia tisztek vették át. Mindezek azt mutatják, hogy kizárólag az Antant gyors segítségének köszönhette Románia azt, hogy nem omlott össze véglegesen, és nem szűnt meg, nem foglalták el a területét. 1917. júliusában, 17 nyarán az orosz csapatok még egy utolsó nagy rohamot indítottak a központi hatalmak ellen, ez a úgynevezett Kerenszky offenzíva. Ennek alkalmából a osztrák-magyar-német erők ki akarták szorítani Moldvából az orosz és román csapatokat, azonban ezek az erők ellenálltak, és az akkor már évek óta harcoló központi hatalmak, harcoló német és osztrák-magyar csapatok ereje egyszerűen kifulladt, nem tudták Moldvából kiűzni a románokat. Azonban Románia fegyverszüneti tárgyalásokra kényszerült már 1917. novemberében. Már csak azért erre késztette őket, hogy az új orosz bolsevik kormány is fegyverszüneti tárgyalásokba kezdett, ugye ez a Brest-Litovszki, aminek a vége a Brest-Litovszki béke lesz. A románok ugye a maguk módján tárgyaltak, hosszú-hosszú húzavona után végül is 1918. február 10-én ugye megkötötték a békét. Nagyon érdekes dolog történt közben, azonban ugye február közepén kötik meg a békét. Januárban azonban ezek a román csapatok támadást indítottak Beszarábia elfoglalására, ugye, ami Moldva melletti első tartomány, orosz tartomány. Tehát a korábbi szövetséges, aki egyébként a csapataival megmentette egyáltalán Románia létét megmentette, azt támadják meg a románok, és onnan próbálnak területeket meghódítani. Ez nagyon jellemző hozzáállás. 1918. május 7-én írták egyébként alá az előzetes békét februárban, és a végleges békét május 7-én írták alá Bukarestben.
1918. augusztusában a nyugati fronton a németek döntő támadásba kezdtek és döntő vereséget szenvedtek. 1918 nyarában a központi hatalmak, ahogy egyre inkább látszott, hogy vereséget fognak szenvedni, olyan ütemben erősödött meg és növekedett meg ismét a nagy román irredenta. Küldöttségek utaztak a világ minden tájára. Az volt a feladatuk, hogy elhírezteljék, hogy a román követelések jogosak. Ősi területeik vannak, amik idegen megszállás alatt vannak. Az Egyesült Államokba, Franciaországba, Nagy-Britanniába, Olaszországba, mindenhová eljutottak ezek a küldöttségek, és még egy érdekes dolog, hogy a németek fegyverletételével ért véget ugye az első világháború 1918. november 11-én. A románok váratlan fordulattal, amikor ez már várható volt, váratlan fordulattal 1918. november 10-én hadat üzentek Németországnak, és így jogilag ismét hadviselő féllé váltak. Noha semmit nem tettek, ugye, sőt. Franchi d'Esperé tábornok vezette Antant hadsereg, amely Szaloniki környékén tartotta magát a Balkán déli részén. Ez a hadsereg, miután november 3-án a monarchia hadserege is letette a fegyvert, megindult észak felé, a Duna irányába, Szerbián keresztül. A céljuk az volt, hogy elérjék a Dunát, utána elérjék Budapestet, majd onnan nyugatra fordulva Németországot támadják. Létrehoztak egy külön dunai hadsereget, aminek Berthelot tábornok lett a parancsnoka. De Berthelotról tudnunk kell, ugye ő szervezte újjá a román hadsereget, de tudni kell róla egyébként is, hogy rendkívül erősen román barát katonatiszt volt. November 10-én egyébként is, ahogy említettem, hadat üzentek Németországnak, és egyébként a nemzetközi jogot megszegve hadat üzentek Ausztria-Magyarországnak is, ami azért érdekes dolog, mert 3-án már ugye letette a fegyvert Ausztria-Magyarország. Nem is ismeri ilyet a nemzetközi jog. Hogy lehet ilyet csinálni, hogy egy már magát megadott ország ellen támadást indítunk, illetve hadat üzenünk. Október 31-én őszi rózsás forradalom volt Budapesten, ugye minden viszony teljesen, minden megváltozik a volt monarchia területén. Ennek ellenére október végén, illetve november elején a román hadsereg megkezdte az átkelést a Kárpátokon azért, hogy egész Kelet-Magyarországot elfoglalja. Ha jól emlékszem, a 7. gyalogos és az első vadászhadosztály volt az első 2 csapat, amelyek áttört a Kárpátokon. Jogilag az 1916-os bukaresti szerződés területi vonatkozásai érvényüket vesztették, azzal, hogy Románia külön békét kötött. A francia kormányban azonban ezzel nem értett egyet mindenki. A román király, illetve a román politikusok pedig minden bizalmukat ugye a franciákba vetették, Párizsba utaztak, és próbálták rávenni a franciákat arra, hogy ezt tekintsék semmisnek. Közben Károly Mihály november 13-án ugye Belgrádba látogatott, ahol Franchi d'Esperé tábornokkal egy katonai egyezményt kötött arról, hogy hol húzódjon a demarkációs vonal. Ugye ezt a demarkációs vonalat nagyjából Magyarország területén bent, nagyjából a Maros folyó vonalánál húzták meg, de tudnunk kell, hogy az egyezmény félreérthetetlenül kimondta, hogy Magyarország területi integritása megmarad. Az Antant csapatok valóban bevonulhatnak a Maros folyóig, azonban a kormányhatalom a Maros folyótól délre is magyar marad, mondta ki a szerződés. Ez a döntés azonban nagyon kedvezőtlen volt a románok számára, úgyhogy azonnal léptek. Elrendelték az általános mozgósítást, és megindítottak a csapatokat át Erdélybe, el akarták foglalni Kelet-Magyarországot azért, hogy kész helyzet elé állítsák a béketárgyalást. December 1-én elérték a Marost, de Berthelot tábornok túllépte a hatáskörét, és megengedte, hogy a román csapatok átlépjék a demarkációs vonalat. És mindenféle akadály nélkül haladtak tovább a románok. December 24-én karácsonykor elfoglalták Kolozsvárt. Olyan volt a magyar kormány, ugye, Károly-féle kormány, hogy a magyarországi románok szabadon tudtak szervezkedni. 1918. novemberében Aradon létrehozták a Román Nemzeti Tanácsot. És ez a Román Nemzeti Tanács azonnal, teljesen nyíltan azt követelte, hogy Magyarország keleti része az szakadjon el a Magyarország nyugati részétől, és egy külön román igazgatás alá kerüljön. Károly rá egyébként teljesen jellemző módon nem lépett föl velük ellenségesen, hanem
egész egyszerűen oda küldte a nemzetiségi népbiztos, a nemzetiségi minisztert, Jászi Oszkárt, hogy tárgyaljon a románokkal. A román kormány pedig utasította a magyarországi román vezetőket, hogy szervezzenek egy népgyűlést, és ott mondják ki, hogy Kelet-Magyarország el akar szakadni Magyarországtól. Úgyhogy 1918. december 1-ére Gyulafehérvárra egy nagy gyűlést szerveztek. Főleg értelmiségiek és papok alkották ugye a szervezőket, de sikerült körülbelül 100 000 környékbeli parasztot is oda csábítaniuk. Nagyon érdekes, meg kell, hogy mondjuk, hogy ezek a román parasztok egyáltalán nem a függetlenség miatt mentek oda, hanem azért, mert nagyon erős ígéreteket kaptak arra, hogy a helyzetük sokkal jobbá fog válni, tehát hogy sokkal nagy kedvezményeket kapnak. Ezen az ülésen felolvasták az úgynevezett gyulafehérvári pontokat, bejelentették, hogy ez a terület, ez a kelet-magyarországi terület innentől kezdve most már soha többé nem Magyarország része, ez a Romániához tartozik. Magyarokat, szerbeket, svábokat, németeket, szászokat meg sem kérdezték erről a dologról, noha ezen a kelet-magyarországi területen számszerűleg a nemzetiségek, a többi nemzetiség többen voltak, mint a románok. Tehát egy abszolút igazságtalan lépés volt a részükről. Sőt, a vegyes lakosságú Bácskába és Bánátba fegyveres összecsapásokra is sor került a megszálló szerbek, illetve románok között. Ugye kihasználták, hogy átmenetileg a magyar kormányhatalom meggyengül, és mind a két ország a saját területéhez akarta csatolni ezt a bánáti bácskai területet. A román kormány egyébként is mindenáron siettette a csapatait, mindenképpen kész helyzet elé akarta állítani az Antantot. 19. januárjában már a Királyhágon álltak, onnan azonban nem tudtak kijutni a Tiszához, mert végre valahára megszerveződött az ellenállás, igaz, hogy csak helyi szinten, megszerveződött a székely hadosztály. És ennek egységei egész egyszerűen megállították őket. A franciák is most már belátták, hogy ugye túl sokat engedtek meg a románoknak. Maga Franchet d'Esperey tábornok határozott parancsot adott a megállásra, illetve Clemenceau is üzenetet küldött a román kormánynak. De hát ekkor már késő volt, hiszen az egész történeti Erdély ekkor már román megszállás alatt volt. És hát nagyon megmutatkozott a megszállt területen a román hadseregnek a brutalitása. Erőszakoskodtak, sőt, gyilkosságokat követtek el. Ahogy említettem, egész egyszerűen csak mindent elvettek, tehát mindenféle kérdezés nélkül vagyontárgyakat, és hihetetlen mennyiségű magyar állami vagyont loptak el, szállítottak át román területre. Vasúti kocsikat, gyárakat szereltek le, és ott felhalmozott terményeket elszállították, és különös kegyetlenséggel léptek fel például leginkább a zsidók ellen. Akkoriban már csak Romániában volt érvényben a nyilvános boltbüntetés, mint büntetési forma, és ezt alkalmazták. Ha behatoltak egy magyar településre, akkor a település elöljáróit a helység főterére szállították, és ott nyilvánosan megbotozták. Elég sok idősebb ember belehalt ezekbe a botozásokba, és számosan megnyomorodtak ettől. A legsúlyosabb helyzet Székelyföldön volt, mert ugye a székelyek nem nagyon szerették volna a román uralmat. Egyértelmű volt, hogy a román hadsereg célja az, hogy megfélemlítse a magyar lakosságot. A lakosság egy ideig persze tűrte ezt a dolgot, de egy idő múlva megindult az ellenállás. A Zsilvölgyében, a zsilvölgyi bányászok például szabályos katonai ütközetet vívtak a megszálló román csapatokkal. Egész Erdélyben általános sztrájk tört ki, de hát sajnos nem nagyon javított a helyzeten, mert csak annyit ért el a lakosság, hogy még nagyobb lett a nyomás az embereken, még nagyobb lett a terror. Egyébként ez nem csak nekünk szólt, nem csak a magyaroknak szólt. A megszállt Bukovinában, Dobrudzsában is ugyanilyen jelenetek játszottak le. A béketárgyalások 1919. januárjában kezdődtek Párizsba, nem béketárgyalások voltak, elnézést, ez inkább egy békediktátum volt, ez már csak abból is látszik, hogy Magyarországot meg se hívták a róla szóló döntéshez. A Románia igényeit 1919. február elején a miniszterelnök Brătianu terjesztette a konferencia elé, és egész egyszerűen hazudott. Teljesen valótlan adatokat adott meg, valótlan etnikai viszonyokról számolt be. Például konkrétan Erdélyben, ahol egyébként 53% volt a románság részaránya, ő 75%-ról beszélt, hogy 75% a lakosságnak román.
több beszédet is mondott, és a fő célja az volt, szerette volna megszerezni az Orosháza, Békéscsaba, Debrecen vasútvonalat, de ezt már azért túlzásnak tartotta a békekonferencia is. Ezért nagy viták alakultak ki. Hogy majd később döntsenek, ezért egy tiszta helyzetet akartak teremteni, ezért ettől a vasútvonaltól a következő vasútvonalig, Szatmárnémeti Nagyvárad-Arad, kialakítottak egy demarkációs területet, egy jó nagy területsávot, ahonnan arra kényszerítették a magyar hadsereget, hogy vonuljon vissza. Hát ez mi a Vixi jegyzék, amit 1919. március 20-án adtak át Károlyi Mihálynak, aki azt mondta, hogy ezt ő már nem tudja elfogadni, ő mindenben az Antant segítségére volt, de Károlyi Mihály meg véleményem szerint a meghozható lehető legrosszabb döntést hozta, amit egyáltalán politikus meghozhatott, ugyanis az történt, hogy még aznap éjjel átadta a hatalmat a kommunistáknak. A kommunisták pedig kaptak az alkalmon, és végrehajtották a hatalomátvételt. A kommunista hatalomátvétel meg hát nagyszerű érv volt a románok kezében ugye a béketárgyalásokon, és ráadásul a francia hadsereg pedig egyre inkább számított a román hadseregre egy majdan Oroszország elleni, kommunista Oroszország elleni háborúban. Románia akkor tud keleten aktív lenni, hogyha nyugaton le van tisztázva a helyzet, nyugaton, vagyis Magyarországon. Úgyhogy azt kell mondanunk, hogy ahol 1919 tavaszán állt a román hadsereg, azt tekintették végleges határnak a franciák. 1919. május 12-én a legfelső tanács jóváhagyta a román határt, és ezzel kialakult egyébként a végleges határ. A román csapatok ugye még megindulnak előre, május elején eljutnak a Tiszához, ott azonban megálltak. Majd csak júliusban folytatták az előrenyomulást, addigra összeomlott a tanácshatalom, és augusztus 4-én ugye mentek Budapest irányába, és augusztus 4-én elfoglalták Budapestet. Sőt, Budapesten is túlhaladtak, és a román hadsereg legtovább jutó csapatai egészen Győr külvárosáig eljutottak. Tehát gyakorlatilag a fél Dunántúlt is elfoglalták. A román királyi hadsereg szisztematikusan és nagy szakértelemmel egész egyszerűen kifosztotta Kelet-Magyarországot, illetve a megszállt Magyarországot. Az egész dolognak a nemzetközi jogi véglegesítésére pedig a békediktátum aláíratásával került pont. Ahogyan Románia területekhez jutott Magyarországgal szemben, ugyanígy játszottak az események északkeleten, Beszarábia irányába, illetve déli irányba, Dobrudzsában. November 27-én Nőiben aláíratták a bolgárokkal a békeszerződést, és egész egyszerűen Dél-Dobrudzsát megkapták a románok, elvették tőlük. Úgyhogy ki kell mondanunk, hogy noha Románia a háborút a frontokon teljes mértékben elveszítette, mégis győztesként került ki a háborúból, óriási területeket és hatalmas ipari, gazdasági potenciált kapott. 1914-ben körülbelül 138 000 négyzetkilométeres volt Románia, 1920-ban 295 000 négyzetkilométer. Csak Magyarországtól több mint 103 000 négyzetkilométert adtak oda nekik, kb. 5,5 millió lakossal. Azonban azt is látnunk kell, hogy ahogy kialakult ez a Nagy Románia, ennek a Nagy Romániának a lakosságának csak körülbelül a 65-66%-a volt román. A többiek valamilyen nemzetiséghez tartoztak. Tehát egy hatalmas, sok nemzetiségű birodalmat hozott létre az Antant. Sok nemzetiségű volt, úgyhogy aláírattak a románokkal egy kisebbségvédelmi szerződést, amiből soha semmit nem tartottak be a románok. Azt mondhatjuk, hogy már a 20-as év, sőt, én azt mondom, hogy már a békeszerződés aláírása után jött az a felismerés a román értelmiség tagjai között, hogy ez a fegyveresen és idegen hatalmak segítségével, a nemzetközi jog kényszerével létrehozott állam, ez csak egy csinálmány. Ez a Románia nem elég erős ahhoz, hogy a nemzeti kisebbségeit beolvassza, hiszen minden két románra jutott egy nem román. És a nemzeti kisebbségek, legfőképpen a magyarok, egyáltalán nem akartak Romániában élni, nem akartak román megszállás alatt élni. Igen, azt gondolom, hogy a román politikai gondolkodásban és nemzeti tudatban a Trianon iránti, vagy a Trianon miatti örömmel szinte egy időben jelent meg a félelem is.
Félelem attól, hogy mit hoz a jövő. Ez egy összetákolt birodalom volt. És egy összetákolt birodalom az bármelyik pillanatban széteshet. És ez a félelem teszi majd olyan agresszívvá a román nemzetiségi politikát, sőt, teszi agresszívvá a mai napig a román nemzetiségi politikát, és ez a félelem, ami akkor keletkezett, gondoljuk bele, 102 évvel vagyunk Trianon után, ez a félelem a mai napig él. Köszönöm a figyelmet.